Gabriel in the side, prepare Mertesacker. Let's take a look. Wonderful play, cuts inside, Rashford cuts inside Gabriel very well, and it's the first contact outside the box. Certainly the tackle is, it's whether the contact carries on into the box. Well, right on the line, isn't it, I think. Big decision for Craig Pawson. Excellent and work. it's inches outside the area, isn't it? Very direct from Rashford, wasn't it? Was there contact, Graham? You're happy that there was. Gabriel in the side, prepare Mertesacker. Let's take a look. Wonderful play, cuts inside, Rashford cuts inside Gabriel very well, and it's the first contact outside the box. Certainly the tackle is, it's whether the contact carries on into the box. Well, right on the line, isn't it, I think. Big decision for Craig Pawson. And it's Excellent work. inches outside the area. Descargan ahora para Varela, qué buen centro de Varela, el balón que queda para el gol. Gol del Manchester United, gol de Marcus Rashford. El chaval de 18 años marca su primer gol en la Liga, su primer gol en la Premier, su tercero esta semana. Tras los dos en Europa League al Midtjylland, ahí estaba. Con la caña prepara United, el Manchester United para Jesse Lingard, dobla Varela pero sigue Lingard, el balón en la frontal, el balón para Varela, finalmente deja atrás el uruguayo, centra Lingard, gol Rashford, Marcus Rashford vuelve a marcar apenas minuto y medio, 2 minutos después, repitiendo, copiando lo que hizo entre semana en Europa League ante el Midtjylland, en un abrir y cerrar de Rashford. 2 goles de Marcus, 18 años Rashford, 2-0. Bueno, increíble, estamos asistiendo a algo seguramente histórico por la explosión de este chico. No hay fuera de juego aquí en esta evolución, que no es buena, por cierto, por parte de Mata, además con su pierna mala. Y luego qué balón templadito pone Lingard, con la pierna izquierda. Aquí lo vamos a ver, le va a quedar botando el balón a Lingard y con gran delicadeza se lo pone en la cabeza a Rashford, que está perfectamente colocado, muy mal marcado y cabecea de manera inapelable. Gondolom. Nézzük közül szabadrúgását. Koscielnyt lökték meg egy kicsit és a labda a hálóban. A játékvezető pedig érvényesíti a találatot. Danny Welbeck megint betalál korábbi csapata ellen. Természetesen visszafogott az ünneplés, de ez a gól nagyon fontos az Arsenal számára. Csak úgy, mint a Leicester ellen, egy szabadrugás követően megint Danny Welbeck csúsztat a kapuba. Nagyon okos fejes Danny Welbecktől, és egy újabb kiváló gólpassz Mesut Öziltől. 5 perccel az első félidő vége előtt. Rashford még mindig. Forgolódik egy sort, aztán teszi le Herrerának, aki lőkapásból. Micsoda gól! Ander Herrera a 65. percben a semmiből tovább növeli a United előnyét. És lehet, hogy el sem kezdődött még igazából a tavasz, de az Arsenal mégis kénytelen lesz mégiscsak elbúcsúzni már most a bajnoki címtől. Úgy szerzi meg a harmadik találatot a Manchester United, hogy gyakorlatilag semmit nem csinált a második félidőben, és megint Rashford az egyik főszereplő. 2 gólja után most Beck, mekkora védés De Geától, ott az ismétlés, Özil bent van! 3-2 a 69. percben. Lesz még meccs itt a végére. Mert más esélyük nincsen, hogyha tényleg akarnak még álmodozni egyáltalán a bajnoki címről. De Geának itt még szerencséje van, aztán Özilnek is, hogy így találja el, de végül eljut a labda a kapuba. Ismét szépít tehát az Arsenal, és van még bő 20 perc a rendes játékidőből. Kerik nem tudta, hol a labda, De Gea igen, de ez sem segített. Özil megpróbált lőni, összejön.